Köszöntöm a MOME közösségét, ismét egy videóüzenettel jelentkezem. Most a modellváltásról fogok beszélni. Arról a témáról vagy folyamatról, ami egyáltalán nem ismeretlen, hiszen már évek óta foglalkozunk vele. Magam is sokat emlegettem a rektori programomban, mint egy olyan eszközt, ami ahhoz szükséges, hogy a MOME-t egy fejlődőképes pályára állítsuk. Most arról szeretnék mesélni, mi fog megváltozni július 1-től. A legfontosabb az, hogy az egyetemet nem egy minisztérium, hanem egy erre a célra létrehozott alapítvány fogja majd működtetni. Ugyanakkor hangsúlyoznám azt, hogy a MOME önmagában nem fog ezért megváltozni. Maradunk a modern művészeti felsőoktatás egyik meghatározó szereplője. Maradunk egyetem. Önállóan döntéseket hozó szenátussal, autonóm működéssel. Hasonlatosan ahhoz, hogy Finnországban már 10 éve működnek sikeresen ilyen alapítványi fenntartási rendszerben egyetemek. Magunk mögött hagyunk egy korszakot, amit sokan emlegetnek úgy, hogy a bizonytalanságnak a korszaka volt, hiszen évről évre kellett arra várnunk, hogy milyen lesz a költségvetésünk, kapunk elégséges helyet ahhoz, hogy ingyenesen indíthassunk minden hallgatónk számára oktatást. Ezt fogjuk most stabilizálni, egy új korszak következik. Elmondanám ennek a jellemzőit. Nem szűnik meg a kapcsolatunk az állammal. Stratégiai együttműködés szerződést fogunk kötni, ennek az időtáva 20-25 év. Ez fogja szabályozni azt, hogy mindenkori magyar kormány hogy fog bennünket támogatni. De nem évről évre, hanem 3 vagy 5 éves előre tervezett időszakokban. Ez fogja finanszírozni az összes olyan közhasznú tevékenységet, oktatás, művészeti, tudományos, kulturális tevékenység, ami alapot ad arra is, hogy a mostani hallgatóink is, a jövőbeli hallgatóink is ingyenes oktatásban vehetnek részt. Ez nagyon fontos vívmány, azt is mondhatnám, a modellváltás egyik alapvetése. Most pedig rátérnék azokra a lépésekre, amiket július 1-ig kell megtegyünk a modellváltás dátumáig. Az első és legfontosabb, létre kell hoznunk az alapítványt. Ennek a kuratóriumában én, mint rektor szerepet vállalok, és az ITM minisztere várja tőlem azokat az ajánlásokat, amelyek a többi kurátor személyére vonatkoznak. Ha ezzel megvan az alapítvány, következhet az állami vagyonjuttatás. Ez fogja megalapozni az alapítvány és az egyetem stabil gazdálkodását, stabil működését. Ezzel párhuzamosan kell átalakítanunk egyetemünkön a gazdasági adminisztrációt. Szintén folyamatban van, és júniusig be fogjuk fejezni a szakszervezettel párbeszédet folytatva az új kollektív szerződés kialakítását. Ennek a célja az, hogy azok a közalkalmazotti munkaviszonyban dolgozó kollégáink július 1-től, ha lehet, ugyanolyan, vagy inkább még jobb munkakörülmények között dolgozhassanak, mint korábban. Az utolsó feladatunk júliusig az egyetem alapítókiratának, működési szabályzatának és egyéb hivatalos okiratainak az elkészítése, amelyet szeretném bemutatni az egyetem szenátusának június közepén, ott ezt elfogadni, és ezáltal befejeződnek a júliusra kiosztott feladataink. Mindaz, ami utána következik, ami a modellváltáshoz köthető ilyen-olyan feladat, azzal már nem kell kapkodnunk, nem júliusig kell megcsinálnunk, hanem szépen tudunk ezekkel később bíbelődni, később dolgozni, lépésről lépésre haladni, és egymással konzultálva, korábbi folyamatoknak az eredményeit megvitatva, azoknak a tanulságait leszűrve, befejeznünk a modellváltás folyamatát. Nyilvánvaló, hogy a mostani korlátozott körülmények között nehezebb a kommunikáció. Én mégis arra törekszem, hogy a következő hetekben minden felmerülő kérdés, kételj vagy akár aggodalom legyen megtárgyalva, találjuk meg a válaszokat, és mindenki láthassa azt, hogy mifelé igyekszünk. Én hiszek abban, hogy ez a modellváltás a mi javunkat szolgálja. A magunk urai leszünk, magunk gazdálkodhatunk, és a sikerünket közösen tudjuk elérni majd. Végezetül azt a reményemet szeretném kifejezni, hogy mindaz a körülményrendszer, ami most minket távoktatásra, távtanulásra, távmunkára kényszerít, hamarosan véget ér. Azt szeretném remélni, hogy a húsvéti ünnepek után már látni fogjuk azt az időszakot, amikor visszatérhetünk a kampuszra, ismét élvezhetjük egymás társaságát. Addig szeretném kérni, mindenki vigyázzon magára, vigyázzon a társaira, vigyázzon a szeretteire. Mindenkire szükségünk van, és hosszú távon van ez így. Így kívánok mindenkinek szép és boldog húsvéti ünnepeket.